Sziasztok! Ebben a videóban arról szeretnék beszélni, hogy vajon miért nem mondunk nemet. Ez onnan jutott eszembe, hogy körülbelül egy hónappal ezelőtt voltam a piacon, és sorban álltam. És előttem állt egy férfi, aztán ugye jöttem én, és mögöttem pedig egy idősebb hölgy. A következő történt. Ugye ki voltak téve a termékek, a férfi ugye vásárolt magának cseresznyét. A cseresznye az, tehát kétféle volt. Volt 890 forintos, és volt 2800 forintos. De ez ilyen, hát ez ilyen valószínűleg ilyen praktika, meg egy ilyen szélszes dolog, hogy úgy tették ki, hogy 890 ugye az látszott a cseresznyénél, az nem volt olyan szép nyilván, mint ugye a 2800-as, ami ilyen óriás szemű volt, nagyon fekete, és tényleg így látszott, hogy gyönyörű az összes szem. És az, annak a táblája, a 2800-as, az így el volt dugva a 890 forintos barack mögé. És hát oldalra kellett valahogy lépni, tehát ki kellett egy kicsit lépned, hogy nem volt annyira szembetűnő a tábla, hogy lásd, hogy az 2800 forint, de ez a férfi, aki előttem állt és vett belőle egy kilót, ő látta, tehát ő tudta, hogy az 2800 forint, tehát megkérdezte, hogy a férfi, hogy miért a triplájába kerül ugye a cseresznye, tehát hogy annyival többet tud, vagy igazándiból oké, hogy nagyon szép meg minden, de akkor is a triplája. És azt mondta, hogy ez valahonnan máshonnan jött, külföldről, és nagyon-nagyon finom, és tényleg ilyen roppanós, és azért kerül ennyibe, de hát ennyibe került, tehát ennyiért kapta meg a vezetőségtől, hogy ennyiért kell kitenni. Úgyhogy ezért így gyorsan túl is léptek, és mondta a férfi, hogy nem baj, akkor abból kér, mert ő is látja, hogy sokkal szebb, mint a 890-es. Igen, a 890-es nagyon finom volt, mert én a végén abból vettem, de majd mindjárt mesélem tovább. De én is hezitáltam, hogy melyiket vegyem, mert hát tényleg sokkal szebb volt a másik. És aztán az történt, hogy annyira elbeszélgetett, mert ez ilyen nagyon nagy dumás egyébként ez az eladó, meg a pasi is eléggé, úgyhogy beszélgettek, gondoltam én, mivel hogy az üzlet előtt volt kitéve ugye így ez a stand, ahol a szebb gyümölcsöket lehetett megvenni, barackókat, meg cseresznyét, dinnyét, de ott is mindent ki lehetett fizetni, de a zöldséges rész az a lényeg, hogy az belőle esett az üzleten belőle. Most gondoltam, hogy akkor beszaladok, megnézem, milyen zöldségek vannak, hát hogyha még eszembe valami, amit kéne venni, amíg ők ott elbeszélgetnek. De amikor jöttem kifelé, pont akkor lépett el a pasi, és a nő hiába látta, hogy én jövök, ő fogta magát, és odaállt, és már kért is, oké, kiálltam a sorból, most vehetjük ezt, meg minden, de látszott az a mozdulat, hogy ő gyorsan odaáll, mielőtt én még visszaérkezem. Jó, hát most engem annyira nem érdekelt, nem sértem annyira, még egyébként is, tehát én ezeket bírom, ezeket a játszmákat, de a lényeg, hogy vásárolt a nő. És aztán mondta, hogy cseresznyét is kér. És aztán megkérdezte tőle az eladó, hogy melyik cseresznyéből kér. Vagy a nagyobb szeműből, vagy a kisebbből. És mondta a nő, hogy hát persze, hogy a nagyobbból, hát a sokkal szebb. De ő ugye nem hallotta ezt a beszélgetést, hogy miért ennyi a cseresznye, meg mindent. Tehát tudom, hogy ő ebben nem volt ott képben, mert ő közül figyelte a termékeket, és nem arra figyelt, hogy mit beszél a két pasi. És azt is tudtam, hogy nem látta a táblát. Annyira egyértelműen láttam rajta, hogy ő fogalma sincs, hogy mennyibe kerül az a drágább cseresznye, de mindegy, hát hagytam, hogy kíváncsi voltam ennek az egésznek a kimenetelére, amikor meghallja az árat, hogy mit fog lépni engem. Tudjátok, én mindig mondtam, hogy engem baromira érdekelnek az emberek, meg hogy hogyan állnak egymáshoz, mit hogyan lépnek, és figyelem, hogy mire hogyan reagálnak. És aztán jött az a pillanat, hogy fizetni kellett, és akkor így a nőnek az arcán ez a megrökönyödés, hogy úristen, de hát miért ennyit fizet? Tehát ugye, ja, mert még annyi volt, hogy mondta neki a pasi, hogy nincs már egy kiló cseresznyi, vagy egy kiló cseresznyét kér, és mondta, hogy csak 80 deka van, és mondta erre a nő, hogy jó, hát nem probléma, akkor is ezt elviszi. Én meg úgy voltam vele, hogy hát akkor most eldőlt a sorsom, én biztos, hogy nem a drágább cseresznyét fogom vinni, hanem az olcsóbbat. És, de egyébként nem bántam meg, tehát tényleg, ahogy mondtam, nagyon-nagyon finom volt. Na, és akkor visszatérve, és akkor mondja a nő, hogy mi a cseresznye mennyibe került? És ránéz a pasi, és mondja, mert ugye tudta, hogy a többi az nem lehetett olyan drága, tehát valószínűleg a cseresznyével lesz valami probléma, mert annak a tábláját ő konkrétan nem látta, mert annyira betakarta ugye a barackos tábla.
És mondta, meg alacsonyabb is volt a nő, tehát ő rosszabbul is látott így rá a táblákra. És mondta ki a pasi, hogy hát 2800 forint. És a nő így lesápadt, és láttam, hogy így teljesen így az arcán, hogy hát akkor neki ez nem kéne. Tehát ennyiért ő ezt nem akarta megvenni. És mondta, és akkor az jött ki a száján, hogy hát akkor még jó, hogy 80 dekát adott csak. És akkor így a pasi rögtön ebben a pillanatban rávágta, hogy kártyával vagy készpénzzel fizet. Ez egy borzasztóan jó értékesítési dolog volt, mert ugye nem hagyta, tehát látta a pasi is, hogy mi megy át a nőn. Ő megörült, hogy végre eladta az egész láda cseresznyét, tehát hogy attól megszabadult a 2800-as drága cseresznyétől, és akkor már nem kell majd azon lenni, hogy rájuk rohad, vagy mit tudom én. Mert azért már elég érettek voltak a szemek, tehát valószínűleg azért már nem jó, hogyha még az napokig ott állt volna, vagy egy napig is, de jó 80, de nem állt volna ott, de lényeg a lényeg, hogy én meg láttam az eladón, hogy jó, most szabadul meg a cseresznyétől, és vissza ne adja a nő, és ezért rögtön föltette a záró kérdést, hogy akkor készpénzzel vagy kártyával, ugye ezt értékesítésben egyébként tanítják is, hogy ezt így kell, és fog mondta a nő, hogy nagy mérgesen, hogy holott megtehette volna, hogy azt mondja, hogy köszönöm szépen, nem kérem a cseresznyét. De nem tette meg. Tehát egyszerűen dúlva-fulva inkább kifizette. Én is jártam már így, áfonyával, és én visszaadtam. Tehát mondtam, hogy mennyi, ennyi az áfonya, hát na jó, hát ennyi biztos, hogy nem viszel el, akkor viszek inkább másikat, és akkor mondtam valami másik gyümölcsöt. Vagy hogyha nem lett volna olyan gyümölcs, ami nekem tetszik, akkor nem veszek egyszerűen gyümölcsöt. De hogy végigment az a folyamat, hogy egy ember tudja, hogy az neki drága, és nem mond nemet. Mert hogy az ciki. Mert ő már hozott egy döntést, elmondta, hogy azt a cseresznyét kéri, tetszett neki a cseresznye, és úgy érezte, hogy az eladó előtt ciki nemet mondani. És általában a legtöbb ember sajnos így működik. Nem merünk nemet mondani. Ahogy a véleményünket sem merjük kimondani nagyon sok esetben, nemet sem merünk mondani. Tehát, mert ugye mit szól majd a másik? De kit érdekel? Mit szól? Hát most mit szólt volna az eladó? Fogja, visszateszi a cseresznyét, és mindenki megy a maga útjára. De a nő azt érezte, hogy azzal, ha ő visszaadja, egyrészt felfedi az anyagi helyzetét, amit valószínűleg szígyelt ilyen szempontból, meg hogy ő ezt nem teheti meg, ez maga előtt is egy olyan, hogy felvállalja, hogy nem teheti meg. Nem tudom, hogy értitek-e a hátsó pszichés folyamatot, de biztos értitek nyilván, tehát hogy ami végigmegy ilyenkor egy emberen. Tehát ez nem csak arról szól, hogy én most nem mertem nemet mondani, mert cikk, mert hogy most akkor mit szól a másik, hanem nagyon-nagyon sok bennünk lévő kisebbségi komplexust hoz elő, egy rossz érzést a magunk felé, egy önbizalomhiány, egy kevesek vagyunk, mondom ki, kevés vagyok, hogy ezt megvehessem, holott nekem, hogyha... Tehát, és ebből ugye az jön le, hogy ő magáról is mit gondol, mi van az ő fejében, nem is tud ebből kiemelkedni, mert szégyelli, ahol ő tart. És ezek mind, amikor nemet mondunk, ezek így összerakodnak. Tehát nem egy ok miatt mondunk általában nemet, hogy a másik mit szól, hanem a magunkba az, hogy mi ebben a helyzetben a magunk szemében is kevesebbé válunk azáltal, hogy kimondjuk, hogy ezt nem tehetem meg. Holott nem így kéne hozzáállni. Hát ugye erről próbálok beszélni a videókban, hogy el kéne fogadni azt a helyzetet, ahol most vagyok, örülni kéne annak a helyzetnek, hogy egyáltalán én itt vagyok. És el tudtam idáig jutni, mert akkor tudok feljebb jutni, hogyha a mostani helyzetet elfogadtam. Tehát ez nagyon-nagyon fontos, hogy becsüljük meg, amink van, becsüljük azt a helyzetet, ahova juthattunk, vagy ahol eljutottunk, mert mi csak idáig tudtunk eddig eljutni. Az, hogy mások
hova jutottak, az annak köszönhető, hogy borzasztó sokszor nemet mondtak, kiléptek a komfortzónából, tehát ők megdolgoztak érte. Még akkor is, hogyha sokszor azt gondoljátok, hogy ő miért jutott ehhez, de hogy milyen úton, meg hogyan, meg ki által, meg... Tehát, hogy az mögé nem néz be az ember. Mert az meg, hogyha mondjuk egy szülő segít a gyerekének, és ezért nagyon gyorsan kap egy lakást, akkor azt mondjuk, hogy fú, persze neki milyen szülei vannak, de azért meg a szülők dolgoztak meg. Tehát megdolgozott valaki azért, hogy oda eljutott az a másik ember, akinek mondjuk odaadta a szülője az autókulcsot, vagy a lakáskulcsot, vagy egy utazást, vagy bármit. Tehát amögött is van valaki, aki azt megdolgozta. Ezért ugye nem irigykedhetünk, hisz mi most itt vagyunk, én azt a cseresznyét, végülis az a nő ugye meg tudta venni, meg ki tudta fizetni, nyilván szájhúzva, meg most akkor, de mégis meg tudta tenni, és akkor már nem örült neki, tehát úgy viszi haza azt a cseresznyét, hogy annak azért annyira nem örül, mert egy negatív dolog fűződik a fejében ahhoz, hogy ez nagyon drága volt. És az az ideg, ami akkor abban a nőben volt, amit én láttam benne, azt ő elviszi, és valószínűleg valakire ki fogja zúdítani. Mert egy felfokozott állapotba került, egy ideg állapotba, ami valószínűleg nem nyugodott benne, miután onnan ellépett, és ezen kattogott, hogy milyen drága volt ez a cseresznye, és a francba, hogy nem mondott nemet, tudti, hogy benne volt a nő fejében, hogy ő miért nem mondott nemet. Hogy miért nem adta vissza, vagy miért nem vette észre a táblát előtte. És utána ezt az ideget egy szerencsétlen másikra, akinek fogalma sincsen, fogja kiadni, mert úgy szól hozzá, vagy bármi, nem, tehát hogy értitek, mit akarok mondani, és abban a pillanatban viszont, amikor ő majd máshoz úgy szól, vagy úgy reagál, az a mérleg, tudjátok, kiadja az ideget, és több ideget fog kiadni, mint amit kapott egyébként, ez általában így van. Tehát ki kellett adnia ugye azt az ideget, tehát kiadja azt az ideget, akkor mi történik, hogy több lesz a pozitív, mint a negatív, tehát a negatívnak vissza kell jönnie, de ahhoz, hogy ez visszajöjjön, ahhoz neki megint kapnia kell valahonnan negatívat. És akkor ugye az történik, hogy ha ő itt negatívat kap, tehát visszajön, és ő ezt itt nem érti meg, hogy ezt azért kapta, mert ő belerúgott valakibe, amiatt a cseresznye miatt, mert ő nemet mondott, tehát ugye látjátok a spirált, ő nemet mondott, ezért belerúg valakibe, ezért ugye, amikor belerúg, akkor elveszíti az egyensúlyt, ezért valaki belérúg megint, akkor ő neki megint ott az ideg, és ha itt nem érti meg, vagy itt nem nyugszik le, akkor kezdődik előről. Akkor ő megint belerúg valakibe, és mindig egy picivel többet rúg. Tehát mert már ugye már idegből történt, hogy belerúgott, már ott már egy idegfeszültség volt, akkor ugye visszajön, és mindig egy picivel valahogy ez így több lesz. Amíg rá nem jövünk, vagy le nem nyugszunk egy adott pillanatban, és meg nem állít ez az egész, és jön a pozitív. Tehát már mint hogy a pozitívból adunk ki, és jön az majd vissza. Tehát, hogy ez egy spirál. És itt megint az volt bennem, hogy így kívülről álltam, és végignéztem egy játszmát, hogy én ugye mivel ő még beszélgetett, az a két pasi, én kiléptem abból hátra, elmentem nézelődni, mert ott nem az én ügyem volt. Azt a 80 deka cseresznyét, azt nem nekem kellett megvennem, hanem ennek a nőnek, mert hogy semmi sem véletlen. Nem véletlenül kiálltam a sorból, mert ő megint szembe találta magát saját magával, tehát tanítja őt az élet. És ilyenkor látom azt, hogy tényleg, hogy én kiálltam, ennek oka volt azért, hogy ő vigye el a cseresznyét, ő megint szembesüljön saját magával, és mondjon nemet végre. És nem mondott megint nemet, és legközelebb se, ha nem fog mondani, és legközelebb se. Tehát nem tanulja meg a leckét, hogy néha nemet kell mondanunk. És ez ugyanígy igaz bárminkre. És nézzétek meg, tehát, hogy utána mennyit von maga után, tehát, hogy ott nincs vége a történetnek, hanem jön egy következő, hogy ott megint ő valakibe ugye belerúg, akkor visszakapja, akkor megint, és jönnek a játszmák, amíg meg nem állsz. Amíg végre nemet nem tudsz mondani, mert kapja majd az újabb leckét is. Tehát lesz újabb helyzet is, szituáció, ahol ismét nemet kéne mondania.
És ezt csináljuk, és ezek miatt, amit mondok, tehát emiatt a komplexusok miatt, hogy mit gondolnak majd rólam, tehát nem csak ő mit gondol, hanem hogy meg én is mit gondolok magamról, és mi az én képem saját magamról, mert azzal sem merünk szembenézni. Tehát, hogy igen, én ezekben nem tartok még ott, ahol szeretnék. Na, de hát ettől se fogok. Tehát azért, mert most nem mertem ott nemet mondani, vagy... Tehát értitek, hogy mit akarok mondani. Hogy már próbálom mindenhonnan megközelíteni, mert tényleg, hogy ez egy olyan mély folyamat, amin ilyenkor átmegyünk, és hogy ezt kéne valahogy megoldanunk, feloldanunk azzal, hogy a saját érdekünkben, tehát amit mondtam, hogy mi történt volna, hogyha nemet mond. Tehát semmi. Hát ment volna tovább az árus, és majd eladja másnak azt a cseresznyét, mondta volna, hogy bakker, nem sikerült, akkor eladta volna lehet nekem, mert mondtam volna, hogy jó, hát akkor majd én megveszem, akkor hagyja azt a cseresznyét. Tehát, hogy valahogy jó felé ment volna, tehát, és ő neki meg lett volna egy könnyebbség, hogy igen, megmondtam, nem kérem. És jó érzéssel ment volna, és hogyha megvette volna a 890-es cseresznyét, az is jól járt volna, mert rettentő finom volt. Tehát, hogy így nem sérült volna semmilyen módon, hanem inkább épült volna ebből az egészből. Ezért nagyon fontos, hogy tudjunk tényleg nemet mondani egy munkánál is, vagy bármi, hogyha bennünk ott van az, hogy ez nem olyan jó, vagy mit tudom én, egy program például, mondjuk, Robi, meghívnak minket valahova. Robi, de egyáltalán nincs kedve elmenni. Mit csinál? Azt mondja, hogy jó, akkor majd megbeszéljük, és akkor megyünk, persze. Jó lesz, és akkor rám néz, és tőlem várja, hogy mondjak helyette nemet. Egyébként neki is ez problémája, tehát nem akar nemet mondani, mert nem akarja megbántani a másikat, meg, és akkor, vagy ha igent mondott, akkor meg mondja nekem, hogy nincs kedvem elmenni. És akkor mondom neki, miért nem mondtad meg, hogy nem? Hát, hogy miért nem? És akkor mindig néz rá, mint Rozi a moziban, tehát nem válaszol erre a kérdésre, de én nagyon jól tudom, hogy azért, mert egyszerűen nem, tehát úgy érzi, hogy szívességből hívott meg az a másik, tehát kedvességből, és akkor ő meg akar valamilyen szinten felelni ennek a szituációnak. Én meg szoktam mondani, volt, hogy már olyanra példa, hogy az utolsó pillanatban mondtam meg a barátomnak, hogy én annyira fáradt vagyok, ne haragudj egy órával a találkozó előtt, hogy hagyjuk, legyük már át máskorra, mert nekem ehhez nincs kedvem. És az első alkalommal mondjuk még úgy érezte az adott barátnőm, hogy milyen vagyok, hogy utolsó pillanatban szólok, de én pihenni tudtam, tehát nem volt az, hogy oda mentem és fáradtan álltam az egész programhoz, bár mondjuk általában, ha már elmegyek, akkor próbálom magam jól érezni, de akkor is, tehát ki tudtam magam aludni. A barátnőm túltette magát rajta, és legközelebb, amikor már nemet mondtam, vagy azt mondtam, hogy nem szeretném, meg hogy meggondoltam magam, akkor már nem érezte magát furcsán, és harmadik alkalommal már ő is mert nemet mondani. Tehát igazániból rájött, hogy ebben semmi nincsen, hát ő is mondhat nemet. De ugye az egyik legjobb barátnőm, ő viszont teljes mértékben bármikor nemet mond nekem, ő is ugyanígy az utolsó pillanatban egyáltalán nem hezitál, rajzol egy csomó szívecskét Viberen nekem, amikor éppen lemondja a programot, hogy most ne haragudjak, meg így, be a kulpa, meg úgy, meg... Tehát, hogy tényleg így próbál azért nyilván így bocsánatot is kérni érte, De én megértem, hát van ilyen, hogy egyszerűen elmegy az embernek a kedve egy programtól, de most azért menjek el, és főleg egy barátnak azt mondja, azt ott meg kell ezt értenie, hogy a másiknak most elment a kedve az egésztől. Tehát ebben a szituációban is tudni kell nemet mondani. De mondom, tehát bármire, amihez nincs kedvetek, higgyétek el, a végén mindenki jól jár, mert ugye a másik, ha mondjuk nem veszed el a kedvét, akivel elmentél volna egy programra, vagy mondjuk elvállal valaki egy munkát, hogy igazán nincs is kedve, én már láttam ilyet is. És akkor most annak mi értelme van, utána meg keresi a másikat, meg nem tudod teljesíteni a munkahelyén. Tehát olyan dolgokban mondunk igent, amit így igazán nem is értek, hogy miért kell igent mondani. De mondom, tehát, de értem, mert hülyeséget beszélek, tehát amiatt, amiket mondtam, amik ott bennünk ott vannak, a különböző falak, bocsánat, de hülye gondolkodásmód, hogy belénk rögzött, rossz, beidegződött
minták, amik alapján, ugye mondom is főleg, hogy mit szól a másik, meg majd mit mond, meg a magunk felé lévő komplexusaink. De ezt úgy kell megcsinálni, hogy legközelebb, amikor ilyen helyzetbe kerültök, a fenefenétesít teszik is, ha valami nem tetszik, nemet kell mondani. És akkor az elsőt nemet kimondtad, akkor a másik már könnyebb lesz. Az se lesz még olyan hű, de könnyű, mert hogyha nagyon sok ilyen berögződés van, akkor természetesen még a második se, meg a harmadik se, de szépen lassan kialakul, hogy rájössz, mert a reakciókból, hogy igen, nem történt semmi, mert nemet mondtam. Úgyhogy valahogy így kéne. Tehát fogod, és holnaptól másképp csinálod. Tehát ez az elhatározás kell hozzá. És utána lehet, hogy lesz még olyan, hogy már majdnem kimondod, hogy nem, de nem mondtad ki, aztán a következőben már kimondod, de már amikor ott van a fejedben, hogy neked nemet kell tudni mondani egy olyan szituációra, amit te nem szeretnél, vagy mit tudom én, egy jönnek mondjuk Törökországba is például ezek az eladók, és addig-addig mondják neked, még a végén veszel valamit. Én azt szoktam velük veszni. Hát engem nem érdekel az, hogy hányszor mondja, a végén van, meg kiabálok, hogy hagyjon engem békén, de magyarul. Tehát ugye nyilván, de magyarul mondom neki. Ő mondja törökül, én meg mondom magyarul. De hát látja a mimikámon, hogy mi a bajom, és hogy egyáltalán nem érdek, és hagyjon már békén. És akkor végén röhögni szoktak. Tehát hogy így, mert látja, hogy fölöslegesen jön utánam, mert elegem van már az egészből. Tehát én biztos, hogy nem fogom azért megvenni, mert a folyamatosan jön és kopogtat, és mondja, hogy vedd meg. És nagyon sokan megveszik. Hát, hogy miért jön után, és már elege van, és inkább kifizeti, ez ugyanúgy, mint a gyereknél. Addig mondja neked, addig mondja, hogy egyszer a végén igent mondasz. És megtalálja azt, hogy mikor, és ha egyszer ezt megtetted, akkor tudja, hogy megint jó sokat kell beszélnie, és akkor megint majd a végén igent mondasz. Ebben én is szoktam hibázni. Valami, mert nekem is így ekkora a fejem, a kirátom, és akkor azt mondom, hogy na jó. Vagy mondjuk Alexa, amikor már könyörög, hogy de anyuci, na, meg Marti megcsinál mindent a lakásban, csak azért, hogy utána elengedjen, mit tudom én hova. Bár mondjuk ő már nagy, de akkor is még van olyan, hogy azt mondom, hogy nem, mert ugye ez a szokásos hülye duma, hogy amíg az én kegyeremet eszed, addig azt sem, amit én akarok, vagy amit én mondok. Én ezt másképp szoktam, de nagyjából ez a vége előadni. És igen, tudják, hogyha látnak rajta egy pici-pici rést, akkor addig fogják csinálni, amíg te a végén beadod a derekadat. De ez egy jó taktika akkor is, hogyha te vagy az, aki el akar valamit érni, mert hidd el, hogy nagyon sok ember ilyen, és akkor mondjad különböző helyzetekben, és akkor a végén elege lesz az egészből, és inkább mindent megcsinál. Szóval, hogy ez a másik oldalról is pozitív neked, aki éppen szintén nem tud nemet mondani a végén, de ezt próbáltak, tehát ennek a videónak ugye az volt a lényege, hogy mondjunk nemet határozottan, és minél határozottabban mondod ki ugye a nemet egy szituációban, tehát nekem is van mondjuk most még egy példa vissza, hogy amikor kirát mondjuk óvodába viszem, és ott nyávok, hogy menjek érte ebéd után, mert ő itt sírni fog, meg hiányozni fogok, tehát minden érzelmi zsarolást bevet, hogy ebéd után érte menjek, és akkor ugye, mivel nekem gyerekkorom, én emlékszem, hogy volt ilyen, hogy azt hittem, hogy ott hagynak a bölcsiben is folyamatosan, meg az óvodában is azt hittem, hogy ott hagynak, tehát tudom, hogy mi megy át, ezért már van bennem egy ilyen rossz berögződés, hogy ugye én is mind mentem át, és valószínűleg akkor a Kira is, aki egyáltalán nem biztos, hogy ugyanazon megy át, de mégis az van bennem, hogy lehet, hogy ő is azon megy át, és azért már tud érzelmileg zsarolni, mert ugye rögtön az érzés volt, hogy hú, szegény, és hogyha most azt érzi, és ha most így érez, meg úgy érez, és ez egy borzasztó rossz érzés belül, látjátok, tehát, hogy ott van egy berögződés, és azt kihasználva történik az meg, hogy a gyerek baromira érzi, hogy ott van valami, ami nem stimmel anyában, és van ott egy rés, amin én ott támadhatok, de amikor egyáltalán nem érek rá, tehát ő akkor, na szóval nagyon sokszor emiatt eléri a célját, és akkor utána a nemből igen lesz, de amikor tudom, hogy nekem most nagyon sok dolgom van, és nem tudok érte venni, akkor annyira látja a gyerek, hogy elkezdi ezt a játszmát, hogy anya, és akkor úgy ránézek, és nem tudok érted jönni, mert dolgom van. Most ezt csak azt csinálom, és menj játszani. És gyerekek, a könyvpotyogtatásból, a nem tudom miből, az van, hogy na jó, akkor szia, ad egy puszit, és elszalad. Tehát, hogy értitek? Tehát, hogy látja, hogy ez most egy határozott nem volt.
Tehát ezért kell arra figyelni, hogy például egy ilyen szituációban, amikor valaki rád akar valamit tukmálni, akkor te határozottan mondj nemet. Mert akkor nem fogja tovább folytatni. Mert a felnőttek is ezt megérzik rajtad, főleg egy értékesítő. Hát ez rögtön, főleg hát én tudom, hogy 20 éve ezzel foglalkozom, tehát hogy így azonnal érzi azt a kiskaput az értékesítő, hogy ott be tud hatolni, és hogy hezitál az illető. Ha határozott nem van, fölösleges tovább vinni, mert úgyis abból nem lesz, és ott meg az idődet pazarlod vele, hogy éppen valamit el akarsz neki adni az illetőnek, és biztos, hogy nem lesz a vége, akkor a mindkettőtök idejét pazarlod. De ez a lényeg, hogy határozottan mondj nemet, és ha meg valami nem tetszik, akkor add vissza. Nincs ebbe semmi. Tehát annyira egyszerű egyébként, ami annyira bonyolultnak tűnik, de gyakorolnod kell. Tehát aki nagyon sokszor esik abba a hibába, hogy nem tud nemet mondani, annak nem biztos, hogy csettintésre fog menni, bár ez sem biztos, hogy így lesz, mert lehet, hogy simán csettintésre fog menni legközelebb. Ennyit szerettem volna ezzel kapcsolatban elmondani. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, lájkoljatok minket, kövessetek, iratkozzatok fel, és tudtok minket követni Budapesti Família néven a Facebookon és az Instagramon, Alexát, Budapesti Família alsóvonal Alexa az Instagramon, tudtok nekünk e-mailt írni a lent látható e-mail címre, illetve postázási címünk is van már, oda is tudtok levelet írni nekünk, és természetesen találkozni fogunk egy következő videóban. Sziasztok!